Nagyon jól és tisztán látszik, hogy nem elsősorban az ellenfelekre kell készülnünk, hanem saját magunkra, és a saját magunk játékát kell javítani. Szándékosan nem azt mondtam, hogy tökéletesíteni, mert attól nagyon-nagyon messze vagyunk. Sokat kell javulnunk a játék minden elemébe, de nincs ebben semmi probléma, ez a csapat mindig kész és nyitott arra, hogy dolgozzon. Ehhez képest akkor majd mivel lennél elégedett a Fehérvár meccs után? Ez nagyon érdekes, mert ugye most egy 11 gólos győzelem után nem vagyok elégedett, de lehet, hogy ott egy 5-6 gólos mérkőzésnál elégedett leszek, hiszen mindig a játék képe a meghatározó és a mutatott teljesítmény, úgyhogy nyilván győzelem az nem lehet kérdés, a mutatott játékba szeretnénk előre lépni. Ugye a Siófok ellen egy EHF kupa győztessel játszottatok most egy viszonylag kevésbé ismert csapat ellen. Hol helyezkedik el a Fehérvár ezen a tabellán, vagy ebben a rangsorban, hogyha lehet így mondani? Hát mindenképpen a kettő között, de ne felejtsük el, hogy a Székesfehérvár otthon fog játszani. Nagyon-nagyon jó magyar és külföldi játékosokkal, egy nagyon stabil középcsapat, és ha nem vagyunk éberen, és nem koncentrálunk megfelelően, akkor teljesen mindegy ki az ellenfelünk, akkor problémák lehetnek.